Tehát az egyéni fejlesztési terveket azokat a stábok határozták meg, illetve a vezetőedzők, illetve a játékosok saját magukról is készítettek célállításokat, amiket nyilván mi is megkapunk, látunk, és a napi munkában ezek is megjelennek. Az egyéni képzésen a játékosoknak a feladatait két fő csoportra osztjuk. Az egyik az általános része, ami a technikai dolgokról szól, a másik pedig, amikor posztspecifikus dolgokat csinálunk nekik. Mind a két részben, az általánosban is és a posztspecifikus részben is megjelennek a játékosoknak az egyéni fejlesztési tervei, amik alapján megtervezzük az edzéseket. Az edzéseken az egyéni fejlesztéseket úgy fejlesztjük, hogy minél több nyomást próbálunk tenni, és nagyon sok döntéshozatalt, amiben megjelennek az első érintések, a szkennelős feladatok, és ez alapján fejlesztjük a játékosokat. A játékosoknak az egyéni fejlesztésének a programját előre megtervezett a tervek alapján készítjük el a szakmai stábbal, a szakmai vezetővel, illetve Balázs, illetve a Villareálos szám segítségével. A hetünkhoz úgy néz ki, hogy hétfőn, szerdán a nagyobb korosztályokkal edzünk egyéni edzésképpen, edzés előtt vagy edzés után, illetve lehet, amikor csináljuk edzés közben is. A kiskorosztállyal kedden és csütörtökön végzünk feladatokat, és emellett a reggeli edzéseken kedden és csütörtökön a 8 órától még Debrecenből is kihozzuk a játékosokat, és azokkal is foglalkozunk 1 órát pluszban. Amikor az egyéni képzésen részt vesznek a játékosok, utána mennek a csapatedzésre, mi utána a csapatedzéseken is részt veszünk aktívan, és figyeljük azokat a játékosokat, akik az egyéni képzésen részt vettek, és így van egy visszacsatolásunk is azzal kapcsolatban, hogy amit az egyéni fejlesztésen végeztek, azokat viszont látjuk-e az edzéseken. Hiszen ez nagyon fontos, hogy alkalmazzák is, készségszinten meg tudják valósítani azokat az egyéni célokat, amiket mi kitűztünk célul, azokat meg is valósítják az edzéseken. És ez egy nagyon fontos visszacsatolás számunkra is, és a játékosnak is. Nyilván készítünk videókat is, ez alapján a játékosok meg tudják nézni azt, hogy alkalmazzák, vagy nem alkalmazzák ezeket a technikai elemeket. A mai edzésen egy ilyen technikai gyakorlás volt, mindenki jól kivitelezte. Sok technikai feladat volt, ugye gyakoroltuk az első érintéseket, beadásokat, érkezéseket, védekezéseket, és ugye ez mindenkinek egy egyéni cél volt, és tudták fejleszteni ebbe. És szerintem ez nagyon jól ki van találva, mindenki szuperül tudja végrehajtani, és ez egy nagy segítség nekünk is a fejlődésben. Soy Sam, uno de los entrenadores de Villarreal, que trabaja en el proyecto Villarreal Debrecen. Estoy trabajando junto con mis colegas Xavi y Balázs como apoyo a su trabajo. Centramos el trabajo en 3 aspectos principales. El primero, cómo podemos poner game context dentro de las tareas y los entrenamientos individuales para ayudar a los jugadores entre la relación desde estos entrenamientos y los partidos. La segunda sería cómo podemos entrenar con relación a los objetivos personales de cada jugador y también qué tipo de jugador queremos formar aquí en Debrecen. Y la tercera, o finalmente, estamos trabajando en nuestro coaching process. Empezamos en las reuniones de planificación y luego ir al campo para poner en práctica. Y después de los entrenamientos hacemos reuniones para revisar nuestro trabajo con el objetivo de mejorar cada día.